kalózó dédunokáit. Élt egyszer három macska. Egy tengerparti faluban laktak. Úgy hívták őket Flinta, Pandur és Falán. Szüleik elbeszéléséből tudták, hogy a dédszüleik még kalózok voltak. A falutól nem messze egy sziklás öbölben horgonyzott az ősrégi kalózfalu. Már régen kikezdte a szó, félő volt, hogy elsüllyed. Flinta, Pandur és Falán időről időre megálltak a hajónál, és megpróbálták elképzelni, hogyan tartotta rettegésben a három dédapa a tenger. Egy napon Faláb a fedél közben kutakodva titkos rekeszre bukkant. Egy térkép volt benne. Izgatottan tanulmányozta három macska a térképet, amelyen be volt jelölve, hová rejtették a kalózok a kincset. Egy távoli sziget lagunájának fenekén. A macskák gyors döntésre jutottak, megkeresik a kincset. A következő heteket azzal töltötték, hogy rendbe hozták a gőzössé, alakították át az egykori kalózhajót. Azután fölvették dédapái kalózruháját, és a hajó kifutott az öbölből a nyílt tengerre. Csodálatos utazás volt. Minden simán ment. Két hét múlva meg is pillantották a szigetet. Megtalálták a lakuna bejáratát. És megtalálták azt a helyet is, amely meg volt jelölve a térképen. A kincsnek itt kell lennie. Kristály tiszta volt a lakuna vize, le lehetett látni a fenékét. És valóban. Odalent a mélyben több kincses láda is hevett. Csak hogy mindegyiknek fel volt feszítve a teteje. A kincs pedig eltűnt. Valaki megelőzte a dédunokákat. Ahogy ott álltak a fedélzeten, és csalódottan nézték a lagunát, egyszer csak egy óriási, aranyfényben csillogó hal úszott fel előttük. Csak nem ő vette meg a kincset,